Sziasztok, és üdvözöllek benneteket újra a csatornámon. Ma egy beszélgetős, így döntöttem, hogy legyen beszélgetős, celebrity look elkészítése lesz, ami azt jelenti, hogy együtt fogjuk elkészíteni Gigi sminkét, illetve hajviseletét is, majd bevágok ide most egy képet arról, amit el szeretnénk érni. Tegnap Insta sztoriban megkérdeztelek benneteket, hogy mi az, amihez kedvetek volna, vagy mit szeretnétek látni. Én Gigi-re gondoltam, és nagyon-nagyon sokan helyeseltétek ezt az ötletet, és mondtátok, hogy legyen ő. Viszont rajta kívül még nagyon sok más, nagyon jó ötlet is jött, de végül Gigi mellett döntöttem, mert találtam ugye ezt a képet, ami nagyon megtetszett, és ez az, amiben látok némi fantáziát, smink és hajterén is. Nagyon sok ilyen természetes sminkje van, ami amúgy nagyon-nagyon jó, de lehet, hogy ugye egy smink tutoriálnál az nem annyira látványos, úgyhogy végül is emellett döntöttem, remélem, hogy nem bánjátok, úgyhogy akkor kezdjünk is neki. Szóval, mint láttátok a képet, nem tudom, hogyha volt időtök megfigyelni, de én megfigyeltem, és azt vettem észre, hogy abszolút természetes bőre, vagy természetes kinézetű bőre van a Gigi-nek ezen a képen, szóval nem feltétlenül egy full coverage alapozót kell nekünk ma használni. Hol a primerem, és még nem találom itt sehol. Ezt a primert szeretném ma használni a NYX-től, ez az Angel Veil. Szerintem ezt már többször is láttatok a videóimban, én ezt nagyon szeretem, és ezt most felvisszük ugye az arcbőrünkre. És alapozónak pedig a MAC Face and Body Foundation-t hoztam. Képzeljétek, ezt nagyon rég használtam szerintem már a csatornán, és amúgy is egyébként is nagyon-nagyon rég használtam már, több éves ez az alapozó, és még mindig van benne. És azért szeretem, mert vízálló, és azért szeretem, mert nagyon-nagyon folyékony az állaga, tehát vízbázisú, és természetes hatású is egyben, legalábbis szerintem, tehát nem tömíti el a pórusokat, tudjátok, nem igazán látszik a bőrünkön az, hogy full alapozás, és akkor ez most nekünk szerintem cél. Egyébként nagyon kevés, igen, elég jónak tűnik a szín, egyébként nagyon kevés megtermékem van, mert nincs meg a közelemben, és ők nem is nagyon szoktak küldeni ilyen tesztelésre termékeket, úgyhogy kevés megcucom van, de egyébként amin van, azt szeretem, és szerintem jók. Ugye nagyobb fedést, vagy jobb fedést szeretnétek, akkor mindig lehet tenni hozzá. Ez tipikusan az az alapozó, amihez lehet is egyébként. Ó, elfelejtettem valamit. Hogy lehetek ekkor egy díjna? Elfelejtettem belerakni a Born to Glow Liquid Illuminatoromat az alapozómba, és ezt szerettem volna mindenképp használni. Nem baj, tudjátok, hogy mit fogunk csinálni? Egy keveset ebből, és akkor még egy minimális réteget szerintem felviszek. Mert ahogy láttam a képen, nagyon szépen csillog a bőre, tehát neki is biztos van belerakva valami, és akkor így ezt csak úgy simán összekeverem a kettőt, és akkor ez fog nekünk adni egy picike kis csillogást, ami szerintem nagyon jól fog mutatni. Már is látom. Jó, rendben, most már tényleg kész ez a rész. És térjünk át ugye egy kis korrektorozásra. Ez sincs túlzásba víve egyébként a képen Gigi arcán, szóval amit használni fogok, az egy kevés NYX-es korrektor, ez az Above and Beyond Full Coverage Concealer. Így néz ki, és ezt tudom használni egy kis lapos ecsettel. Nem túl sokat ebből, épp csak úgy egy keveset, hogy eltüntessük a kis karikáinkat. Ezzel a lapos ecsettel fel szoktam vinni, aztán meg szépen simán eldolgozom az alapozó ecsetemmel egyébként. Rendben, akkor most jöhet egy kis púder. Általában egy világosabbat szoktam használni a szemem alatti részre, és a bőrszínemmel egy hangban lévőt ugye az arcomra. És ez most így is lesz. Ezt a nagyon világosat fogom használni az Anastasia Kitből a szemem alatti részre. Ehhez is az alapozó ecsetet szoktam használni nagyon sokszor, és ugyanazt a koncepciót végig követve, ugye, hogy nem visszük annyira túlzásba a dolgot, inkább átváltottam erre a lapos ecsetre, szerintem ezzel jobban fog menni. Így van, és akkor
Hát ez jó lesz. Kicsit lehet mixelem a sárgával, és akkor ez fog menni az orra, az orra és az állra. Nem fogok messzire menni, és ugyancsak ezt a palettát fogom elsősorban használni, és ennek ezt a barnáját, mert ez egy olyan narancsárgás beütésű, és akkor még majd viszek rá egy kis pirosas árnyalatot is, de először ez lesz az alap. És ehhez mit fogunk használni? Ez egy Domed Blending E43, és ezzel fogjuk az alapot létrehozni, és aztán ugye, ahogy mondtam, precízebben majd viszek fel rá egy kis pirosat. Szóval, ami fontos tényleg az az, hogy ne menjünk túlságosan fel a mélyítő vonal felé, úgy veszem észre, hogy ez a szín inkább csak így ugye az külső vébe koncentrálódik, úgyhogy erre figyelni fogok, mert amúgy hajlamos vagyok felhívni a színeket, amiket használok. Szóval ezzel most szeretnénk így itt maradni. És akkor most ugye jön a pirosas szín, ehhez a Sigma Small Taper Blending E45-ös ecsetet fogom használni, és a Revealed palettából, Revealed 2 Coastal Scents-es palettából fogom használni ezt a pirosas árnyalatot itt, ami szerintem nagyon szép, és ezzel a barnával keveredve szerintem a tökéletes kombinációt fogja kiadni. És akkor ebből egy keveset felviszünk, inkább így a külső részére, a külső vébe a szemünknek. Ide is fogunk belőle tenni egy keveset. És akkor ugyanezt a színkombinációt fogjuk felvinni az alsó szemhéjunkra, tehát narancsárgás barna, és aztán egy kis pirosas árnyalat. Több egyébként a narancsárgából és kevesebb a pirosasból egyértelműen. A következő lépés az lesz, hogy egy testszínű vagy krémszínű, bézsszínű szemceruzát fogok felvinni a vízvonalba, mert Gyügynek egyértelműen van ilyen a szemén, úgyhogy ezt mi is alkalmazni fogjuk. És akkor most jön az a rész, amikor ugye egy picit csillámport fogunk, vagy nem is csillámport, hanem egy ilyen highlighting púdert fogunk felvinni a szemünkre, mert neki egyértelműen van ilyen, itt belül is, illetve középen is, ahogy látom. Úgyhogy ezzel nem fogunk most spórolni, és van egy új kedvenc ecsetem ezekre a dolgokra, és ez nem más, mint a Sigma Duo Fiber Blend E41. Bemutatom nektek az egyik Insta sztorimban szerintem, és ezt a nagyon világosat fogom használni, a legvilágosabbat, azt a NYX palettából. És ugyancsak a legvilágosabb színt fogom felvinni, így ide középre. De szépen látszik, nézzétek csak! Ismételten ezt az Essence szempilla spirált fogom használni, mert tényleg nagyon szeretem, úgyhogy ez mehet az első és alsó szempilláimra is egyaránt. Nos, ezzel meg is volnánk. Mi legyen a következő lépés? A szemöldökömmel is szeretnék még csinálni egy-két dolgot. Legyenek szerintem igen a szemöldökök. Neki nagyon ilyen szálas, tudjátok, ilyen modelles szempillája van, ami szerintem gyönyörű. Nekem nem feltétlenül ilyen szempillám van, úgyhogy fogunk hozzá húzni pár szálat, hogy egy picit utánozzuk ugye a kinézetet, és itt van nekem, ez nagyon jól néz ki, még nem is használtam ezt ez is NYX egyébként, Tame and Frame Tinted Brow Pomade, tehát egy ilyen szemöldök zselé a NYX-től. Nagyon furi, de ugyanakkor nagyon-nagyon jó színe van, egy ilyen szürkés barnás egyébként, úgyhogy veszek egy ilyen, még soha nem csináltam ezt, szóval kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle, lehet mindent elrontok vele, de
rizikózunk egy picit. Szóval egy nagyon kis vékony ecsetkével, mondjuk ezzel, a Winged Liner E06-os ecsettel a Sigmától fogok felvinni egy keveset ebből a Brow Pomade-ból a szemöldökömre, de úgy, hogy próbálok kis szálakat rajzolni, és kicsit túl szeretném rajzolni a már meglévő formát, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Egyébként ugye ugyanúgy, ahogy szoktam, simán csak az Anastasia Brow Pomade-emmel kihúztam a szemöldökömet, még mielőtt elkezdtem volna filmezni, mert erre már van egy videóm, és nem akartalak vele mutatni benneteket, hogyha akarjátok, azt megnézhetitek, le lesz rakva majd a link, vagy majd ide a képernyőre, nem tudom, majd meglátom. És a lényeg az az, hogy igen, ez ugye már az alap, és akkor most szeretnénk ezzel pár ilyen vékonyka kis csíkocskát húzni. Eddig elég jó, tehát nem csinálok más, mint ugye szálakat húzok, mintha a saját szemöldököm lenne, értitek, ugye? És ettől olyan modelles, ó, tetszik! Látjátok a különbséget? Szerintem óriási a két szemöldök között. És a look érdekében bármit. Egy kis fixáló zselét is fogok felvinni a szemöldökömre, ez pedig ismét a NYX Control Freak Eyebrow Gel. Arra gondoltam, hogy nem is igazán fogok bronzosítani, mert lehet, hogy az nem is kell a kép alapján, vagy nagyon kevés, vagy nincs rajta egyáltalán bronzosító púder. Amit látok, az egy kevés kis szín így az almácskák körül, úgyhogy szerintem azt most akkor meg is csináljuk, és ezt szerintem fogom, nagyon barnás árnyalatot látok egyébként, úgyhogy a NYX, ismét NYX, de ez csak véletlenszerűen lett így egyébként, mindegy, NYX Bright Idea Illuminating Stick, ami így néz ki, egy nagyon szép krémes termékről van szó. Nem direkt az arcomra, hanem picit az ujjaimra fogok felvinni belőle, és akkor beledolgozom szépen. Ugye keveset felviszek, és akkor ezt így az ujjammal szépen eldolgozom. Látjátok, egy nagyon szép természetes színt ad ez az arcunknak. Abszolút nem túl feltűnő, tehát semmi túl fix, semmi túl konkrét. Hát ezzel nagyon meg vagyok elégedve, ez így tökéletes, és akkor most jöhet ugye a további highlighting, ugyanazokkal a színekkel. És igen, nem fogok vele spórolni, mint láthatjátok. És akkor most jöjjenek az ajkak. Hát a kép alapján egy nagyon szép lilás, pirosas árnyalat van az ajkain, és picit ombrés is, tehát világosabb a közepe. Ezt könnyedén meg tudjuk oldani. Hoztam több árnyalatot is ebből a lilás-pirosas árnyalatból. Nem is tudom, hogy melyik lesz a jó, de van egy tippem erre ez egy Catrice Rouge, ha jól tudom. Nem látom a kódját. Így ez a swatch. És van még egy Catrice Rouge-om, ami ez is, hát ez kicsit lilásabb, ez így itt. Úgyhogy ezt fogom felkenni az ajkaimra. És akkor az elengedhetetlen lépés, egy kis fixáló spray, én ezt használom most a NYX-től, Dewy Finish Long Lasting Setting Spray. Úgyhogy ebből egy jó adag kerül most az arcunkra.
És igen, ezáltal a smink készen is lett, úgyhogy most akkor térjünk át a frizurára. Na szóval akkor vágjunk is neki ennek a wet hair looknak, ugye ez az elnevezése, és nagyon szeretik a sztárok, nagyon kedvelik. Én még nem voltam soha olyan bátor, hogy ezt viseljem, de most el fogjuk együtt készíteni, és első lépésként én a Luxy Hair hajhosszabbításomat is be fogom csatolni, mert hát nem tudom, szerintem ad neki egy kis plusz dússágot, ami szerintem jól néz ki, mert ugye hátra lesz úgymond így téve a hajunk, de szerintem az jól fog kinézni, hogyha ez a rész is olyan jó kis túls, olyan jó kis tömött. Értitek? Úgyhogy mindenféleképp szeretném használni ma a Dirty Blonde kis szettemet. Egyébként van még kuponkódom is hozzá, ezt is el szerettem volna gyorsan mondani, ami egyébként folyamatosan érvényes, Karin5, és ezzel tudtok picit spórolni a luxyhair.com oldalon. Ez egyébként szögegyenes, tehát pont az, ami kell nekünk, és nem fogom az egész szettet, ez nem is az egészet egyébként, de nem fogom még ezek közül sem az összeset becsatolni, mert nincs rá szükségünk. Most akkor készítsük el magát, ugye a wet lookot, amihez egy kis waxra és hajlakra is szükségünk lesz. Itt van a waxom, ez hát nem is tudom, hogy mikori, nem is tudom, hogy honnan van, de sima hajvax jó lesz, megteszi, és akkor egy kis hajlak is fog kelleni, illetve természetesen egy olyan pici tupírozó fésű, ami itt is van. Amit először fogunk csinálni, az az, hogy természetesen szépen hátrafésüljük a hajzatunkat. Felveszek egy keveset az ujjaimra, és ezzel szépen hátra fogom simítani a hajamat. Nem árt, hogyha a hajunk ugye nem frissen mosott, mint mondjuk ma az enyém, de ennyi probléma legyen. Tehát ez egy nagyon jó tipp mondjuk olyan napokra, amikor nincs megmosva a hajatok, és mondjuk menni kell valahova. És aztán, amikor nagyjából ezzel a részen meg vagyunk, akkor a hajlakkos rész következik, és fésülve és hátrahúzva lakkozzuk le. Ennyi lett volna mára, nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Írjátok meg kommentben, hogy mi a véleményetek róla, illetve ki az, akit mondjuk legközelebb látnátok itt a csatornán, tehát ki az a sztár, akit legközelebb, ki az a sztár, akinek a lookját legközelebb készítsük el, értitek? Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, akkor ne felejtsétek el a lájkot és a feliratkozást, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!